Egy az egy ellen kosarazik közösségi oldalára feltöltött videóján a miniszterelnökség európai ügyekért felelős államtitkára, korábban igazolt játékos is volt. De nem csak kosarazik, dekázik is, egy másik videón összesen 37-szer, a politikus jelenleg egy brüsszeli női foci csapat tagja. A Haza minden előtt ezzel a fényképpen reagált arra, Orbán Viktor miniszterelnök tegnap bejelentette, őt jelöli Trócsányi László utódjának az igazságügyi miniszteri poszton. Varga Judit államtitkárasszony az elmúlt bő egy éves tevékenységével és teljesítményével azt igazolta, hogy kiválóan képviseli a magyar érdekeket Brüsszelben. Kiállt több alkalommal is a Nemzetek Európája mellett. Gulyás Gergely szerint Varga Judit szakmai előélete alapján is alkalmas a miniszteri posztra. A jelenlegi államtitkár 38 éves, 3 gyerek édesanyja, a Miskolci Jogi Egyetemen szerzett diplomát, dolgozott ügyvédjelöltként és bírósági fogalmazóként is. 2009 és 2018 között az Európai Parlamentben volt politikai tanácsadó, tavaly nevezték ki az európai ügyekért felelős államtitkárnak. Trócsányi László 2014 óta volt igazságügyi miniszter, azután távozik posztjáról, hogy az EP választásokon ő volt a Fidesz lista vezetője, és őt jelöli a kormány az újonnan alakuló Európai Bizottság magyar tagjának.